amikor mondjuk egy gyermek már idősebb, nagyobb belátása, több tapasztalata van bizonyos dolgokat illetően, akkor nyugodtan írjunk házi rendet, házi szabályt, vagy digitális szerződést, vagy bármit, amit szeretnénk, ahol közösen megbeszéljük azt, hogy hogyan működünk mi együtt, mint egy család, hogyan működünk mi, amikor együtt vagyunk, egy térben, otthon hogyan működünk mi, amikor valahova máshol megyünk együtt, és egyébként egymástól függetlenül is hogyan képviseljük ezt a családot, mert nagyon-nagyon érdekes, hogy azt hinné a szülő, hogy ilyenkor na majd ő leül, és akkor eldiktálja a gyereknek, hogy ez lesz, adott rengeteg értékes gondolatuk van. Például nagyon sokszor feljön az, hogy a gyermeknek is szemet szúr, hogy mondjuk anya-apa még munkaidő után mennyit lóg bizonyos kütyükön, akár a vacsoraasztalhoz ez beszivárog, nem szivárog be. Simán kérik a gyerekek, hogy rendben, én fogok köszönni, akárhányszor belépek a szobába, hogyha te pedig a vacsoránál félre tudod tenni ezt, mert nem szeretném. Meg nem akarok a vacsoránál mesét nézni, hanem akkor inkább nem tudom, beszélgessünk. Tehát, hogy nagyon-nagyon sok olyan dolog van, ami egyébként meglepő visszacsatolás lehet a gyerekektől is egy-egy ilyen szituációban. Érdemes őket meghallgatni. Nagyon-nagyon sok olyan működésünkre fel tudják hívni a figyelmet, amiről lehet, hogy mi magunk sem tudunk, és ugye ezt a példát visszük bele az életükbe, és lehet, hogy ez számunkra is kellemetlen,